Hogy áll a kínai természet és környezetvédelem? 10 év alatt hatalmasat fejlődött. Nemzeti parkokat alakítottak ki az ország belsejében és a Sárga-tenger partja mentén, ahol sok millió madár fészkel évente. Sokat a világörökség részének neveztek ki. Értem. 2021-ben Kínában 5 új nemzeti parkot avattak fel. Ezek területe meghaladja 230 000 négyzetkilométert, és olyan veszélyeztetett állatok otthonául szolgál, mint a tigrisek és az óriáspandák. Rengeteg pozitív változásról beszélhetünk. Az emberek feleszméltek, hogy óvniuk kell a környezetet. Amikor a Jangtze folyónál sétáltam, már betiltották a halászatot és a műanyag zacskók használatát. Egyre több szél- és napelemfarmot létesítettek, valamint erdőket ültettek. 2010 óta bámulatos lépéseket tettek. És az 5 nemzeti park csak az első lépés Kína vadvédelmi tervében. 2035-re még további 49 területet akarnak nemzeti parkká kinevezni. 700 terület fog természetvédelmi övezetté válni, és újabb 10-zel bővítik a világörökségi helyek számát. Ha végeznek, ez lesz a világ legnagyobb természetvédelmi programja.